idők, mikor a varázslat volt az úr, és félelem járta át a lelkeket. De a legendák egy idegenről szóltak, aki majd eljön. Rabszolgasorba kényszerül, de felemelkedik. És megküzd a sötétséggel. Hol tanultál meg így harcolni? Démonoktól. Miért jöttél el értem? Egy sereg, melyet varázserő irányít, leigázta a népünket. Sem véráradat, sem hullahegyek nem állhatnak az utunkba. Segítened kell. Akármi történik itt bent, akármit is látsz, ne ránts kardot. A seregük végtelen. Idén 47-en vagyunk. 47 hős. Itt az idő. Legendává lesz. Akkor sem félek tőled. Pedig kéne. Negyvenhét Ronin. Gyere! Hamarosan a mozikban.